2000-es évek elején kezdtem fényképezni, akkor még diafilmre. Az első filmes fényképezőgép vászhoz meglévő objektívek még ma is megvannak. Itt most megint egy trágyalégy, de hát ők mindig szeretnek hátat fordítani. Hát én igazából amatőr rovarászként indítottam ezt a dolgot. Sok év alatt kaptam kedvet a fotózáshoz, akkor elkezdtem fényképezni az általam gyűjtött állatokat. Aztán később abba maradt a rovargyűjtés, és megmaradt a fotózás. Viszont a rovargyűjtéssel nagyon-nagyon sok tudást szedtem magamra. A legtöbb dolog, amit ugrabugrák, meg röpköd körülöttünk, az teljesen ilyen egyformának tűnik messziről nézve. Viszont egy képanyagot megnézel utána, kiderül, hogy mennyire változatos és szín és forma gazdag. Lepkeszúnyog, nagyon szép kis szőrmók állat. Próbálom azért úgy láttatni őket, hogy az átlag városi emberhez közelebb vinni őket, hogy úgy rácsodálkozzanak, és ezáltal, hogy meg is szeressék, tehát hogy ne az eltaposandó, agyonnyomandó állatot lássák bennük. A szépség is a részletekben rejlik, és megismerik, hogy mondjuk milyen a szeme, hogy néz ki a feje közelről, milyen szép szivárványos tud lenni a szárnya. Ilyenkor már most nagyon nehéz találni témát, de mindig vannak apróságok, amiket érdemes, főleg legyeket lehet ilyenkor találni. Szeretem őket, igen, még a legyeken belül is vannak kedvenc családok. Szakmám szerint mondjuk nem vagyok biológus, ez inkább hobbi. Mondjuk a bogarakat elég jól ismerem. Mondjuk a rovarokon belül is az olyan díszesebbeket, fémeseket szeretem. Gondolja zöld döglégyre, szintén olyan, mintha valami zöld színű fémből lenne elkészítve. De nagyon sok rovarfajnak ilyen fémes színezete van. Főleg a fémdarazsak ilyenek, a díszbogarak. A nagy nagyítás miatt kevés a fény. A makrózásnál sokszorosa kell a fénynek. Ha egy direkt napsütésben lövök rovart, akkor nem szép. Nekem használhatatlan. Azért van az árnyékoló, és hát a vakufényt pedig ugyanúgy szórom bele. De nagyon nagy türelem kell ezekhez is, mint a legtöbb állathoz. Meg persze, hogy ne szökjön el a lencse elől. Az azért elég jó kihívás. Annyi trükköt szoktam néha, hogy megfelelő helyre próbálom terelni, ahol egy kicsit jobban láthatóvá válik, vagy fényképezhető. Csináltam már sorozatot, és kiválasztottam a legjobbat, de azért nagyon sokszor az van, hogy csak egyet vagy kettőt tudok fényképezni, aztán elrepül az adott alany. De valamikor meg kifejezetten cél a sorozat, amikor ugye a fókusz sorozatot csinálom, tehát az a nagy részletességű, nagy mélységélességű kép, de ott maga az a műfaj követeli meg, hogy sorozat készüljön. Tehát ott viszont mindenképp szinte egyforma, csak ugye az élességi síkja van máshol. De ott az végén az is egy kép lesz, egy egész. Úgy lesz összetéve. Védett fajokat érdemes fotózni, mert azokkal lehet bemutatni a nagy közönségnek is a törékeny rovarvilágot. Öncélú is a dolog, mert én magam is szeretek gyönyörködni ezekben, és örömömet lelem a természetfotózásban.